Igen. Akkor még egyszer szeretettel üdvözlünk mindenkit a Prothost-nak a webináriumán. Én Reik Lajos vagyok, a Prothost vezérigazgatója. A résztvevők közül bizonyára vannak olyanok, akik már ismernek, valószínűleg a G-nél vagy a Jabilnél ismertek meg. Most a csapatommal egy startup vállalkozást vezetünk, már több éves működés után abban szeretnénk segíteni az ipari KKV-knak, hogy a lehető legtöbbet tudják kihozni magukból, és legyenek profik a működésükben. Kifejezetten gyártóipari KKV-kra koncentrálunk. Minap volt lehetőségem részt venni egy előadóként egy mesterséges intelligenciáról szóló webináriumon, és felmerült kérdéskép, hogy vajon elveszítjük az állásunkat a mesterséges intelligencia miatt. És hát az a jó hírem, illetve az a rossz hírem, hogy aki csak arra tud válaszolni, hogy mit, az előbb-utóbb valóban el fogja veszteni a munkáját, és kénytelen lesz adottálódni a környezethez, és valamilyen más munkát találni. Aki azonban tudja, hogy hogyan, annak mindig lesz állása, és aki tudja, hogy miért, az pedig mindig az előbbiek vezetője lesz. Mi a miértre szeretnénk válaszokat adni, de mielőtt erre rátérnék, talán szeretném megosztani veletek mi is itt az égető probléma. Egész Európában van több mint 2 millió gyártóipari KKV. Én erősen hiszem azt, hogy annak ellenére, tehát, hogy nagyvállalati felsővezető voltam, hogy ezeken múlik a gazdaságunknak a jövője. Ezek a gyártóipari KKV-k adják az európai gazdaság gerincét, és a magyarét is. Magyarországon 55 000 gyártóipari KKV van, viszont ezeknek a kétharmada, Magyarországon pedig több mint a négyötöde még egyáltalán nem digitalizált. Ez azt jelenti, hogy nincsenek adatok a birtokában. Hibás döntéseket hoznak, ezért a kiszámíthatatlansághoz vezet az adatok hiánya. Összezavarjuk a partnereinket és a vevőinket, magas selejtaránnyal gyártunk, és a szervezeten belül is elég rossz az együttműködés emiatt, és egy szervezeti frusztráció is kialakul. De nem kellene ennek így lennie, viszont mégis így van. A legtöbb ipari KKV tart a vállalat és termelés irányítási rendszerek bevezetésétől, és ráadásul a probléma részének tekinti őket. Egyszerűen csak azért, mert olyan eposzi jelzők társulnak ehhez a fogalomkörhöz, mint hogy ijesztő, drága és lassú. Pedig hát lehetne ezt fordítva is csinálni, és mi ebben vagyunk elkötelezettek. Azt gondoljuk, hogy egy jó megoldást tudunk nyújtani a partnereinkhez azáltal, hogy demokratizáljuk, de monetizáljuk és de materializáljuk a kisvállalati termelés irányítás rendszereit. Amit mi nyújtunk, az egy nulla befektetéssel, nagyon alacsony havidíjjal, a teljes mértékben a helyi regulációkra és nyelvre szabva, egy nagyon barátságos, gyors bevezethetőségű és egyszerűen konfigurálható menet közbeni tanulást lehetővé tévő rendszer. Kifejezetten azoknak a kis és közepes méretű vállalatoknak, amelyek nem engedhetik meg maguknak a több 100 millió forintba kerülő, több évtizede a piacon lévő, egyébként sajnos eléggé elavult szoftvereket. Amit a Prothost csinál, az egy teljes értékű üzleti szoftvercsomag, kifejezetten gyártóipari KKV-k igényeire szabva. Benne van minden. Ajánlatadástól számlaadásig, a prediktív készletgazdálkodás, beszerzési folyamatoknak a kezelése, gyártás és technológia lépések kezelése, és mindenféle riportok és elemzések. Tényleg abban tud segíteni így a mesterséges intelligencia előtti és a közbeni világban is, hogy a lehető legfelkészültebbek és versenyképesek legyünk a jövőben. Említettem, hogy aki választ tud adni azokra a kérdésekre, hogy miért, az mindig versenyképes, mindig vezető, mindig főnök lesz. Ilyen kérdések lehetnek. Miért késnek bizonyos gyártási folyamatok rendszeresen? Miért igényelnek bizonyos gépeim gyakoribb karbantartást? Miért teljesít alul néhány dolgozón, de rendszeresen? Mi a különbség az egyes műszakok
teljesítmények között? Miért akad el állandóan a beszerzési láncon? Miért ingadozik a készleteim szintje? Miért fogyok ki a készletekből, amikor ki kéne szolgálnom a vevőimet időben? Ezekre a kérdésekre tud válaszolni az a szoftver, amit hamarosan a Gulyás György technológiai igazgató kollégám be is fog mutatni. És még egyetlen szlájdot szeretnék, egyetlen oldalt szeretnék itt mutatni. Sun Tse-től, a híres kínai tábornoktól, aki a háború művészetét írta, egy idézet, az a tábornok, aki elveszít egy csatát, előtte kevés számítást végzett valószínűleg. Elképzelhetjük, hogy egyáltalán nem végez számításokat. Az a tábornok, aki azonban megnyer egy csatát, az előtte sok számítást végez. Ez az a pont, amire figyelve megjósolható, hogy ki fog győzni vagy veszíteni. Tehát ha ismerem a képességeimet, ismerem az adatokat, például a versenytársaim adatait és a saját adataimat is, ismerem a rendelkezésemre álló fegyverrendszereket, azaz az üzleti világban a technológiámat, jól, egyértelműen, koherensen és jól kommunikálom a céljaimat, akkor meg fogom nyerni nem csak a csatát, hanem a háborút is. A Protosz ebben szeretne segíteni, és én itt át is adnám a szót akkor Gulyás György kollégámnak. Jó napot kívánok mindenkinek, és ha megengedik, akkor meg is osztanám a képernyőt. A screen egyet, és rendben, ezt át is pakoljuk. A Protosz rendszerét látjuk. Gyakorlatilag a Protosz-ba egy hagyományos felhasználónév jelszóval, e-maillel és utána megadott jelszóval lehet belépni. Többfajta regisztrációs lehetőségünk is van. Be tudok lépni úgy, hogy teljesen új vagyok, az azt jelenti, hogy mind felhasználót, mind pedig céget regisztrálok. Abban az esetben, hogyha a céget regisztráltam, akkor utána meg tudok hívni kollégákat, és a további kollégákat hívok meg, akkor ők pedig a meghívó kóddal fognak tudni regisztrálni. Amikor meghívom az adott kollégát, akkor meg tudom neki mondani, hogy ez milyen e-mail címre történjen, és milyen jogosultsági szinten fog tudni ő belépni. És a harmadik regisztrációs lehetőségünk pedig valójában azt a célt szolgálja, hogyha valakinek több céget szeretne a Protosz rendszerén belül üzemeltetni, azaz egy felhasználóval több céget tud kezelni magán a rendszeren belül. Van még PIN kódos és vonalkódos belépési lehetőségek is, ezek kifejezetten az üzemi dolgozók számára. Amikor a PIN kódos van, akkor először megadjuk a cégnek a PIN kódját, ezt csak egyetlen egyszer kell megadni, tegyük fel, hogy van valamilyen gyártókáft, és utána a dolgozó már csak a saját PIN kódját fogja megadni, és amikor a saját PIN kódját megadta, akkor fog tudni ezzel belépni, vagy a vonalkódnál szintén ugyanígy, amikor minden egyes dolgozóhoz mi generálunk az egész rendszeren belül egyedi vonalkódot, azt ő itt lecsipantva egy vonalkódolvasóval, vagy akár manuálisan bevéve, be fog tudni lépni a rendszerben, és akkor egy speciális felületet, egy gyártói felületet fog látni. Az én felhasználomhoz jelen pillanatban 3 különböző cég van regisztrálva. Abban az esetben, hogyha egy céget regisztrálunk csak, akkor ez a panel, ez fel sem fog jönni. Mi most kiválasztunk egy példa élelmiszergyártó Kft-t. A példa élelmiszergyártó Kft-be belépve rögtön látjuk magát a dashboardot, ahol különböző kártyákon a hasznos információk jelennek meg, illetve további diagramok. Ezek konfigurálhatóak. Itt tudom beállítani, hogy milyen további kártyákat szeretnék még, nyitott bejövő számlák, vagy piszkozatgyártási rendelések, és ezt mentve további kártyák jelennek meg, amiket itt beállítottam, de alapértelmezésre is vissza tudunk állni, és gyakorlatilag itt pedig a további diagramokat lehet beállítani, hogy milyen diagramokat szeretnék látni. Ezek jogosultság függőek, tehát hogyha valaki raktári jogosultsággal rendelkezik, vagy gyártástervező jogosultsága, akkor nem feltétlenül fogja látni a kiállított számlákat, az ő jogosultságától, a beállításától függően. Maga a Protosz rendszerrel meglehetősen egyszerű. A menükön nem is sorolom fel, hogy mire jó, hiszen a maguk a menüpontok azok teljesen egészében magukért beszélnek.
A három szintű menüt különböztetünk meg. A legfelső gyakorlatilag tekinthetjük úgy, mint a modulok, alatta a különböző funkcionalitások, és azon belül pedig például a vevői rendeléseknél a különböző szűrők. Az összes vevői rendelést akarom látni, a piszkozat vevői rendeléseket, vagy azokat, amelyeket már szállítható, vagy azokkal, amelyikben késésben vagyok, vagy még nem számláztam le. Meglehetősen sok kicsi menüpont jelenik meg, de ennek az az oka, hogy egy olyan cégben vagyunk most, demo cégben belépve, amelyiknek szinte minden funkcionalitása be van kapcsolva. Ezt magával a cégen a céltervező nevezetű funkcionalitással, amiben a konzultás kollégáink fognak segíteni tudni beállítani, de önállóan is beállítható, hogy milyen funkcionalitásokat szeretnék én látni. És amit lehet látni, ebben a demo cégben szinte minden be van kapcsolgatva, hogy ebből adódóan meglehetősen sok funkcionalitás jelenik meg. De ha például én nem akarok ajánlatokkal foglalkozni, vagy nem használok vonalkódot, vagy nem akarok VTS tesztorszámokat rögzíteni, nincsenek alternatív mértékegységeim, és így tovább, akkor ezek a beállítások és ezek a menüpontok nem is fognak megjelenni. Tehát gyakorlatilag testre tudjuk szabni, le tudjuk szűkíteni a Protosznak a funkcionalitását, vagy adott esetben az alapértelmezethez képest ki tudjuk bővíteni. Erre talán az egyik legjobb analógia, hogyha elmegyünk egy autókereskedésbe, és én szeretnék vásárolni egy autót. És meghatározom, hogy nekem mindenféleképpen fehér kell, mert azon látszik a legkevésbé a kosz, de kombi, mert vannak a babakocsiaim, viszont sokat telefonálok, ezért legyen automata, nincsen garázsom, úgyhogy legyen benne állófűtés, és így tovább, és így tovább. Különböző opciókat kérek ki és bekapcsolgatok. Annak ellenére, hogy ezek mind-mind standard funkciók, amelyek itt a funkciómátrixban, a céltervezőn belül megtalálhatóak, az adott konfiguráció az teljesen egyedi, és mint ahogy az én általam összekonfigurált autó, és valószínűleg az lesz az egyetlen a világon, ami hasonló funkcionalitással, vagy ami azzal a funkcionalitással, vagy azzal a konfigurációval rendelkezik. Így tudjuk gyakorlatilag standard elemekből mégis saját magunk könnyedén testre szabni. Gyakorlatilag bekapcsoljuk a régi cikkszámot, és hogyha eljövök a cikktörzsbe, és felveszek egy új cikket, akkor megjelenik a régi cikkszám, és már meg is tudom adni. Abban az esetben, ha ezekre az adatokra egyszerűen nincsen szükségem, lekapcsolgatom, akkor csak azokat az adatokat fogom látni, amelyeket valójában használok, és valójában töltök is. Többfajta törzsadatot különböztetünk meg. Alapvetően vannak a cikk törzsadatok, illetve vannak a két fő törzsadat, az pedig a partneradatok. Természetesen mértékegységek, áfák, ezek a hozzátartozó pénzügyi törzsadatok szintén a rendszernek a részei. Az kezdeti elinduláshoz nagyon hasznos funkcionalitás, hogy mind a cikknél, mind a partnerdél és mértékegység áfánál létezik egy Excel import lehetősége. Az gyakorlatilag arról szól, hogy letöltjük az import sablont, akkor nekem letöltődik itt egy partner import sablon, aminek a segítségével itt kitöltve a különböző partner adatokkal, ezt a rendszerbe visszatöltve, a partnerek importálása funkcióval a rendszerbe visszatöltve tudjuk gyakorlatilag feltölteni a partnertörzset. Itt tesztelési lehetőségünk is van, ez azt jelenti, hogy az a rendszer először feldolgozza ezt az Excel fájlt, és visszajelez, az Excel fájlba visszaírja, hogy melyik mezőben, melyik cellában hol talál hibás adatot. Például nincs kitöltve valamelyik mező, nem egyedi a név, nem egyedi az adószám, és így tovább, és így tovább. Ez mind a cikktörzsnél is ugyanígy kötelező mező, például a mértékegység megadása, az nincsen kitöltve az Excelben, és így tovább, adja és kézen fogva vezet minket, aminek a segítségével fel tudjuk tölteni magát a rendszert. Bármilyen korábbi rendszerben, hogyha van Excel export lehetőség, akkor azokból a megfelelő oszlopokba behelyezve az adatokat egy mozdulattal feltölthető a Protosznak a rendszere. Ugyanezen funkcionalitás használható a módosításra is, tehát hogyha már a meglévő partnereket exportálom ki, akkor a meglévő partnerekből elkészül egy Excel fájl, és ezt az Excel fájlt módosítva, tömegesen módosítva, visszatöltve, módosul magában a rendszerben is. Ez inkább azt gondolom, hogy a cikkeknél például tömeges ármódosítás esetén a hasznos funkcionalitás. De kezdjük magát a folyamatot. Vevői rendelések. Ha megengedik, akkor nem jó lesz ez a cég most.
Vevői rendelések során egy meglehetősen vizuális listát látunk, ezek azok a vevői rendelések, amelyek jelen pillanatban szállíthatóak. Itt vannak a piszkozat vevői rendelések, és itt vannak pedig már itt pedig az összes vevői rendelés. Mit jelent a piszkozat? Minden bizonylatunkban, akár eladás, vásárlás, beszerzési bizonylatnál is, és létezik egy úgynevezett piszkozat funkcionalitás, ami azt jelenti, hogy ilyenkor még teljes egészében szerkeszthetem magát a bizonylatot, félbehagyhatom, lementhetem, és a végén pedig, amikor pedig úgy gondolom, hogy ez a vevői rendelés vagy számla, vagy szállítólevél már elkészült, és minden adat rajta van, amit szerettem volna, akkor lehet a kiállítás funkciót gyakorlatilag elérni, és ebben az esetben maga a vevői rendelés, vagy az adott bizonylat, az pedig kiállítottnak tekinthető. Ezekről nyomtatási képek is készülnek, tehát például van egy rendelésünk, és ennek a rendelésnek a kinézete az egy vevői rendelés visszaigazoláson megy vissza, picit ránagyítok, hogy jobban lehessen látni. Ez a vevői rendelés visszaigazolás megy ki gyakorlatilag az ügyfelek számára, amin a különböző adatokat tudunk megjeleníteni. De az, hogy milyen adatok jelennek meg, azok magában a rendelés előnézetnél további opciók beállíthatóak. Szinte minden nyomtatási képen, a gyártási rendelés nyomtatási képén pedig meglehetősen sok, vagy a szállítóban meglehetősen sok beállítási lehetőség van, tehát gyakorlatilag ezzel is testre tudjuk szabni. Illetve létezik egy nyomtatóbarát a verzió is, de ma már ugye szinte mindenhol elektronikusan küldjük ki ezeket a számlákat, úgyhogy ebből adódóan, vagy a vevőrendelés visszaigazításokat, ebből adódóan ez egyből e-mailben csatolható, vagy pedig PDF-ben lementhető. Vevői rendelésekből átmegyünk egy másik cégbe, egy másik demo cégbe, annak érdekében, hogy jobban lehessen bizonyos funkcionalitásokat tesztelgetni. És itt van egy vevői rendelés. Ez egy fiktív keréktárgyár. Az azt jelenti, hogy gyakorlatilag itt el tudunk készíteni különböző típusú kerékpárokat, férfi kerékpár, női kerékpár, de ezek viszont tartoznak félkész termékek. A bicikliváz, első kerék, hátsó kerék, hajtáslánc, és így tovább, és így tovább. Tehát ez egy olyan fiktív adatbázis, ahol egy meglehetősen komplex termékstruktúrát tudunk összeállítani. A vevői rendelésből itt van például egy szállítható vevői rendelés, amikor itt van a két darab termék, amit én szeretnék szállítani, akkor közvetlenül egy szállító levél létrehozható. Vagy egyből a számla is létrehozható. De nem minden esetben akarok számlát létrehozni egyből, hanem meg a különböző számlázási forgatókönyvet támogatunk. Azt mondjuk, hogy kiállítjuk a szállítólevelet, amikor kiállítottuk a szállítólevelet, akkor annak alapján kiállítjuk a számlát. Vagy egy díjbekérőt kérek, és amikor megérkezik a díjbekérő, akkor elkészítem a terméket, és a végén pedig készítek egy számlát. Vagy akár előleg bekérő, előleg számla és végszámla funkcionalitás is megtalálható a rendszerben. Ebben az esetben az előleg bekérőn megadjuk, hogy hány százalékát kérjük be a teljes rendelés állománynak, több előleg bekérő is készíthető, és a végszámlára pedig gyakorlatilag az összes előleg bekérő által készített előleg számla kell felkerül mínuszosan, és a szállított ételek pedig pozitívan, és így fog elkészülni a végleges végszámla. Nagyon sok kicsi beállítás van, rendelés, érvényesség, nettó tömeg, áradatok, ezeken nem fogok végigmenni. Amit tudni kell, hogy szinte minden dokumentumhoz, törzsadathoz, partnerhez, cikkhez, technológiához, gyártáshoz, bizonylatokhoz lehet rendelni különböző csatolmányokat. Ezek lehetnek Excel fájlok, PDF-ek maguk, az e-mailek, ami alapján mondjuk a megvevő rendelés készült, és ezek a felhőben kerülnek letárolásra. Az egész rendszer felhőben fut, ez azt jelenti, hogy minden egyes adat, amit az egyik kollega feltöltött a telefonjáról, akár egy fényképet, azt a következő pillanatban a másik kollega akár a telefonján több ezer kilométer távolságban is meg tudja tekinteni, nincsen semmilyen közös fájlszerver, ezek gyakorlatilag az adatok Berlinben és Stockholmban vannak tárolva párhuzamosan. A vevőrendeléseből tudunk készíteni szállítóleveleket, a szállítólevelekből pedig számlákat. Úgy hasonló funkcionalitás van, mindig úgy próbáljuk megjeleníteni a dialógokat, hogy ezek közérthetőek legyenek, fölül a fontos kiemelt mezők, és a bal oldalt pedig, mintha bizonylaton, hogy ki a
kiállító Kft., és ki az, akinek készítem jelen esetben a szállítólevelet. Szállítólevelnél fel szokott merülni, és magánál már rögtön a készletkezelés is. Abban az esetben, hogyha ez az adott termékhez én szeretném a készleteket összeválogatni, tehát tegyük föl, hogy itt egy acélsült szállítunk ki, akkor a készleteken meg lehet tekinteni, hogy honnan szeretném ezt a 12 kilogrammot kiszállítani. Itt van például nekünk, hogy ez a vásárlókban található ilyen sarszámmal, ennyi, ekkora mennyiség, és ebből fogok én kiszállítani 10 kilogrammot, és a a kerékcsarnokból pedig 2 kilogrammot fogok. Természetesen jellemzően egy szállítólevél egy raktárból történik, de addig, amíg ennek nincsen semmilyen jogi következménye, addig tökéletesen megengedjük azt, hogy egy szállítólevél több raktárból fog tudni készletet előállítani. És itt már felmerül, mint fogalom, a sarszám. A rendszer teljes egészében támogatja a sarszámokat, ezt megmutatom a cikktörzsben. Nem, megtekintünk egy cikket, és készletadatok, sarszámkezelés, szériaszámkezelés, illetve lejárati idők. Magán a cikken tudjuk beállítani, hogy hogyan szeretnénk kezelni a sarszámot. Ez mások lot számnak, vagy batch numbernek a mindenféle megnevezése jelen pillanatban a közkézen forog, és vagy azt mondom, hogy az adott termék nem sarszámos, például csomagolóanyag, a kellékanyagok, olaj, és így tovább, de vagy olyan típusú anyagok, amelyeket viszont igenis sarszámkezelünk. Ez azt jelenti, hogy például egy beszállított terméknél a beszállító határozza meg a fémáruknak, hogy ő ezt milyen sarszámon szállítja be. Ebben az esetben érdemes manuálisra állítani a sarszámkezelést, és a bevételezés során nekünk manuálisan meg kell adnunk azt a sarszámot, azt a lot numbert, amelyet a beszállító számunkra biztosított. Ezt mi a teljes készlet nyomon követésben tudjuk azt, hogy utána ez hol van, melyik raktárban található, melyik termékbe épült be, az a félkész termék, melyik késztermékbe épült be, abból mennyi van adott esetben a raktárban, mennyi került már kiszállításra, melyik partnernek milyen szállítólevele. Tehát a teljes készlet nyomon követés látszik a rendszerben. Viszont van olyan, hogy nem szeretnék manuálisan megadni, nem, ez jellemzően a saját gyártott termékeknél van, és hogy hanem igenis, amikor egy új gyártási rendelés készül, vagy egy új félkész termék készül, akkor a rendszer generálja hozzá automatikusan sarszámokat. Ezeket itt tudjuk beállítani, sőt, ezek az, hogy milyen a formátumban generálja ezeket a sars számokat, ezek még külön beállíthatóak, és most remélem, hogy meg fogom találni, itt is van, egy jelen pillanatban egy olyan reguláris kifejezéssel van, hogy belerakja a cikkszámot, és utána pedig a kétjegyűen az évet, és utána pedig a napot és a hónapot. De ennek a mintázatnak az átírásával gyakorlatilag bármilyen cikkszámot, vagy automatikus sarszámot elő tudunk állítani. Na, de ugye jönnek a vevőrendelések, ezeket rögzítjük, és ezekből nekünk gyártást kell indítani. A gyártáshoz viszont rögzítenünk kell először a gyártás technológiát. Mivel egy komplex termékről beszélünk, jelen esetben például egy férfi városi bicikliről, akkor annak egy viszonylag komplexebb technológiája van. Ez hogy néz ki? Először összeszereljük, majd végrehajtunk rajta egy minőségellenőrzés, majd a végén csomagoljuk. Igen ám, de az összeszerelésbe pedig beépül egy férfi városi bicikliváz, ami szintén egy olyan termék, aminek technológiája van, illetve egy hátsó kerék is, aminek technológiája van, első kerék, és így tovább, és így tovább. Ezekhez szintén megtalálhatóak a itt van a hátsó kerék, aminek szintén megvan a saját technológiája, amiben küllőzés, utána pedig centírozás. És hogyha megnézzük a küllőzést, akkor itt látszik, hogy milyen beépülő anyagok vannak, és egészen ez rekurzívan több szinten lemegy egészen a beszerzett termékekig. Meg tudom határozni, hogy egy adott művelethez, nézzük a küllőzés műveletet, milyen anyagigények tartoznak hozzá, ezek itt is megjelennek,
És milyen gépeken lehet ezt gyártani. Gépek megadása, gyártógépek megadása nem kötelező, viszont hogyha meg van adva, akkor a rendszer csak azon a gépen fogja engedni magát a munkaműveletet lejelenteni. Műveleti adatoknál pedig meg tudjuk adni az átállási időt, meg tudjuk adni, hogy egy darab elkészítése 30 másodperc, de abban az esetben, ha fröccsöntő cégeknél beszélünk, vagy olyan formákról, amelyek egyszerre több terméket készítenek el, akkor meg tudjuk adni például a fröccsöntő cégnél, hogy 12 másodperc, 12 darab fészkes a termékünk, és a és mondjuk 38 másodperc a, az ütemidő, a ciklusidő, azaz 38 másodperceként jön le 12 darab. Az anyagigényeknél szintén ugyanígy meg tudjuk adni, hogy egy darab elkészítéséhez nekem szükségem van egy darab felnire, de például itt a küllőnél már lehet látni, hogy egy darab elkészítéséhez 40 darab küllőre van szükségem. Ha ez egy félkész termék, akkor akkor annak az anyagigénye is beleszámít, és így tovább, és így tovább. Meglehetősen komplex technológiát föl tudunk építeni, és ebből adódóan, mivel létezik már egy ilyen komplex technológiánk, például itt a férfi városi bicikli, annak ellenére, hogy csak 3 munkalépés látszik, viszont tudjuk, hogy ebben milyen félkésztermékek, és azon belül pedig milyen. Oké, rendben, csak közben jött a chatre egy üzenet. Ha azon belül, hogy milyen munkalépések vannak, hogy további félkész termékek épülnek be, gyakorlatilag rekurzívan végig tudunk menni, és meg tudjuk nézni a szükséges anyagigényt, és meg tudjuk nézni, hogy mekkora ennek az adott terméknek az önköltsége. Ez azt jelenti, hogy összeszedi az adott műveleteket, azokhoz tartozó technológiákat, az azokba tartozó beépülő anyagokat, és azoknak, amit lehet látni, ez itt egy Bécvárosi bicikli váz, aminek szintén van egy technológiája, aminek vannak műveletei, aminek vannak anyagigényei, és így tovább, és egészen le az aljáig ki tudjuk számítani, hogy a beszerzett termékekből és a rögzített gépóra és gépóra technológiai díjakból mekkora lesz nekünk a szűkített önköltségünk. Azért szűkített önköltség, mert ebben csak a nyers anyagigény és a gépóradíj van benne. Nem számolódik rá a különböző adminisztrációs vagy logisztikai költségek, vagy adott esetben, hogyha a gépóradíjnak vagy a műveleti költségben nem számítjuk bele a dolgozóknak a bérét, akkor természetesen a dolgozói költségek sincsenek benne. Ez az önköltség Excel, ez letölthető, tovább szerkeszthető, és egy nagyon szép Excel formátumban kapjuk meg gyakorlatilag ugyanezeket az adatokat, amelyeket még tovább és tovább és tovább bontva egészen lehet látni, hogy milyen mélységig épül fel gyakorlatilag a rendszer. Ha kézzel kellene egy ilyen Excel-t összeállítanunk, hát az egy meglehetősen időigényes folyamat lenne, de szerencsére ebben a rendszer minket tud támogatni, amelyeken utána képleteket tudunk futtatni. Na már van vevőrendelésünk, van technológiánk, hogy miként tudjuk ezeket gyártani. És magából a vevőrendelésből is közvetlenül ki lehet írni gyártásokat, de van nekünk a készletünk, és meg tudjuk nézni, hogy miből mennyi van készleten, hogy egyáltalán kell-e gyártatnunk, vagy nem kell gyártatnunk. Viszont ebben nagy segítséget nyújt számunkra az anyagszükséglet tervezés. Az anyagszükséglet tervezés az valójában előre tekint 30 napot, de ez állítható, és megnézi az összes 30 napra nyitott vevői rendeléseket. Jelen pillanatban ennyi nyitott vevői rendelésünk van, amelyeket nekünk ki kellene szolgálni. És futtat egy anyag szükséglettervezést, aminek a hatására gyakorlatilag meghatározza, hogy ezt ebből a 2 darab futógyártásból fogjuk tudni kielégíteni. Bocsánat, ez egy gyártási rendelési javaslat. Tesz gyártási rendelési javaslatokat, hogy miből mennyit kell gyártani, annak érdekében, hogy az összes vevői rendelés elkészüljön, és mindegyik ki is legyen elégítve, és a végén a termékekhez tartozó, akár félkész vagy késztermékekhez tartozó optimális és maximális készletszintek is a feltöltésre kerüljenek. Nézzünk például egy ilyen gyártási rendelést, és látszik,
hogy azt mondja, hogy középső kerékagyat gyártanunk kell, mert van egy futógyártásunk egy férfivárosi biciklire, 2 darab, az egyikhez kell 9 darab, a másikhoz kell 100, illetve 10 darabot el akar vinni a vevő, egy másik vevő szintén el akar vinni 7 darabot, és a végén pedig 25 darabot még gyártanunk kell ahhoz, hogy az optimális készletszintre föl tudjunk menni. És itt lehet látni, hogy ahhoz, hogy ezt a középső kerékagyat el tudjuk készíteni, ahhoz szükségünk van acélrúdra, az rendben van, viszont az SKF csapágyból igen 302-nek kell lennie, de csak 10 darabunk van. Erre ad a rendszer beszerzési javaslatokat is, és itt vannak gyakorlatilag a termékek, amelyeket azt mondja, hogy már pedig ezeket a termékeket nekünk be kellene szerezni, és itt lehet is látni, hogy az SKF csapágyat fel is ajánlotta, és megnézzük ennek az okait, akkor itt van, hogy ehhez a javasolt gyártáshoz, az előbb látott javasolt gyártáshoz szükségünk van 302 darabra, meg már vannak elindított gyártások, amelyeket nem fogunk tudni az SKF csapágyból kielégíteni, mert nincsen jelen pillanatban készletem. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy gyakorlatilag, hogyha ezt az anyagszükséglet tervezést használjuk, akkor sosem fordulhat elő az, hogy nem tudunk gyártani, mert nincsen valamiből megfelelő mennyiségű készlet, vagy nem tudunk egy ügyfelet kiszolgálni, mert nincsen megfelelő mennyiségű készlet. Természetesen ez idealizált világban működik, abban az esetben, hogyha egy beszállítótól mi teszünk egy beszerzési javaslatot, például itt van, és azt mondom, hogy én ezeket a termékeket szeretném most beszerezni, akkor összeválogatjuk azokat, inkább legyen mondjuk a hátsó kerékagy, hajtókar, küllő, lánckerék, és ezekből készítünk egy beszerzési rendelést, akkor ezeket a rendszer föl is pakolja. Itt ki tudom választani, hogy ki az, akitől én ezt szeretném beszerezni, akár a mennyiségeket még tudom is módosítgatni, és el tudom küldeni a partner számára a beszerzési rendelést. És gyakorlatilag, ha én ezt itt most kiállítom, az egyiknek nincs beállítva az áfája, ha ezeket a termékeket én most berakom a beszerzési rendelések közé, akkor az anyagszükséglet tervezés már ezekre a termékekre már nem fog beszerzési rendeléseket, javaslatokat tenni. Amúgy magában a rendszerben meg lehet tekinteni, hogy ő milyen vevői rendelések alapján dolgozik, milyen beszerzési rendeléseket lát, amelyek éppen jelen pillanatban olyan beszerzési rendelések, amelyek folyamatban vannak, és várjuk, hogy ezek a termékek valamikor beérkezzenek, milyen jelenlegi készletekkel dolgozunk, és milyen aktuális gyártási rendelések vannak kiírva. Ezek a gyártási rendelésekről feltételezzük, hogyha ezek a megfelelő mennyiséggel, selejtszázalékkal terhelten elkészülnek, akkor abból mennyi késztermék fog nekünk előállni, illetve mennyi alapanyag vagy félkésztermék fog még a továbbiakban a felhasználásra kerülni. Ez maga az anyagszükséglet tervezés. Amikor már kiírtuk a termékeket, akkor pedig tudunk akár az anyag szükséglet tervezésből is, de manuálisan is ki tudunk írni különböző gyártási rendeléseket. A gyártási rendelések indíthatóak a vevői rendelésből, indíthatóak az anyag szükséglet tervezésből, vagy indíthatóak manuálisan is. Amikor manuálisan, akkor csak meg tudom mondani, hogy na már pedig én ebből a bicikliből szeretnék gyártatni, vagy megmondom, hogy melyik vevői rendelésre szeretnék én gyártani. És itt több vevői rendelés is kijelölhető, de tegyük föl, hogy most csak cikkre gyártunk, és akkor ebben az esetben a vevői rendelés és a gyártás összerendelődik, ez olyan szinten, hogy akkor a gyártási rendelésen meg is fog jelenni, hogy ez melyik vevői rendelésre, melyik partnernek milyen határidőre fog elkészülni, kell elkészítenünk. Megjelenik a technológia, kiválasztjuk, hogy ezt a férfi városi biciklit szeretnék gyártani, a rendszer fogja és betölti gyakorlatilag a férfi városi biciklinek a teljes struktúráját, amit itt lehet látni,
és hogy milyen gyártások kellenek. Én meg tudom határozni, hogy ha itt fölmegyek a Férfivárosi biciklire, és itt a készletinformációknál lehet látni, hogy ebből nincsen elegendő, ezt gyártanom kell, ezt gyártanom kell, ezt gyártanom kell, viszont az első villából nekem szükségem van 12, nem, abból sincsen megfelelő mennyiségű készlet, talán itt van egy darab, hogy a középső kerék agyból 12-re van szükségem, de 103 van a készleten, tehát ezt nekem nem feltétlenül kell gyártatnom. Ha rámegyek arra a félkész termékre, akkor meg lehet határozni, hogy ez az adott termék, ez gyártható-e, vagy nem, vagy ezt gyártani akarom, vagy nem akarom gyártani, illetve a további ezekhez tartozó készletinformációk is továbbra is rendelkezésre állnak. Ha magát a gyártási rendelésnek a mennyiségét is meg tudom határozni, hogy én mennyit szeretnék, természetesen, hogyha ezt átírom, akkor mindenhol a szükséges mennyiségek is ennek megfelelően változnak. A, beállítható, hogy miket szeretnék látni, látni akarom az anyagigényeket, látni akarom az anyaglétrehozásokat, vagy a gépeket, vagy csak egy egyszerűsített listát szeretnék látni, hogy mik azok, amiket most én gyártatni fogok. Magában a rendszerben beállítható, hogy azok a gyártási rendeléseket, ezeket összefűzzük, vagy ne fűzzük össze. Ez azt jelenti, hogyha például van egy férfivárosi bicikli gyártási rendelésünk, akkor párhuzamosan elindulhat az első keréknek a gyártása, és első és hátsó keréknek a gyártása, illetve a férfi bicikliváznak. Hogyha mindent egybe pakolok, akkor gyakorlatilag egy nagyon hosszú listát kapok, és azon végigmenve a végén készül el a férfi városi bicikli, viszont hogyha ezeket a gyártási rendeléseket szétszedem több gyártási rendelésre, akkor pedig ezek el tudnak indulni párhuzamosan, és a végén pedig egy gyártási rendelésben kerülnek összefogásra. És abban itt lehet látni, hogy most jelen pillanatban 2 darab gyártási rendelést fog nekünk a rendszer felajánlani. Egy gyártási rendelésünk úgy néz ki, hogy van egy gyártás kísérő lapunk, amelyen megjelenik, hogy mikor, mit, milyen határidőre, milyen darabszámot szeretnék, és ezekhez még további konfigurációk tartoznak. Szeretném megjelenteni az időtáblát, vagy azt, hogy milyen anyagszükséglet legyen ezen magán a gyártás kísérő lapon. Ha megjelenítem az időtáblát, ez azt jelenti, hogy ha gyakorlatilag, akkor a dolgozók manuálisan erre írják föl, hogy mikor, mennyit dolgoztak rajta, milyen selejtaránnyal és és melyik gépen. Lehet látni, hogy 2 darabot készítünk el összességében. A másodikat most nem tölti be. És akkor gyakorlatilag így elkészülnek a gyártások. A gyártásokról szintén vannak különböző állapotok, melyek azok, amelyek folyamatban vannak, melyek azok, amelyek felfüggesztettek, de most készítsünk egy gyártást csak annak érdekében, hogy rá is tudjunk arra jelenteni. Szól a rendszer, hogy nincs megfelelő mennyiségű készlet, így is szeretném-e? Igen, elkészítjük a gyártásokat. Itt lehet is látni, hogy megkapta a gyártási rendelés számot, és az összes gyártási rendelésben folyamatban. Nem mentettem el? Előfordult, nem mentettem el. Mindegy, megyünk tovább. Termelés. Tegyük fel, hogy ki vannak írva a megfelelő gyártási rendelések. Maguk a dolgozók, a üzemi dolgozók, ők erre a terminál felületre fognak belépni. A terminál felületen ők láthatják, hogy melyik műszakban dolgoznak. Itt be tudják fejezni a műszakot, vagy el tudják kezdeni a következő műszakot, illetve milyen munkákon dolgoznak, vagy mely gépeken. Természetesen konfigurálható, hogy egy dolgozó csak egy gépen dolgozik, sőt, az is beállítható, hogy egyáltalán nem kezelünk gépeket. Vannak olyan cégek, ahol jellemzően vagy nem szűk kapacitás a gép, vagy pedig egy olyan különböző szerelőállomásokon dolgoznak, amelyek nem feltétlenül vannak munkahelyekhez rendelve, ott ezek a teljes egészében kikapcsolhatóak. Abban az esetben, hogyha megnyitjuk, lehet látni, hogy az adott úriember jelen pillanatban 3 darab munkán dolgozik, és fel tud venni egy újabbat, ez a munka elkezdhető, és
ő rájelentkezik erre a munkára, akkor lehet látni, hogy 0 darab van belőle jelen pillanatban elkészítve, sem egy, még természetesen nincsen selejtünk, és mind a 100 darab hátra van, és tervezve van 100 darab. Miért van az a 2 darab szám? Az első műveletnél ez jellemzően ugyanaz, de előfordulhat, hogy például, amikor alapanyagot kezdünk el darabolni, akkor, és kiírunk 100 darabot, akkor kijön, hogy elkezdem földarabolni az egész szálakat, akkor lehet, hogy csak 98 jön ki, vagy ha megbontuk egy újabb szálat, akkor pedig 104. Tehát le lehet jelenteni, műveletenként meghatározható, hogy az adott műveletnél kevesebbel vagy többel lejelenthető-e. És a következő műveletnél már abban az esetben itt 104 fog megjelenni, annak ellenére, hogy 100 darabra írtuk ki a gyártást. Ha az előző művelet 104 jó darabot jelentett le, akkor neki már a következő műveletnél már csak 100, már 104-et fog tudni lejelenteni. A jó mennyiség lejelentése során lehet látni, hogy végig kísér minket a rendszer, milyen műveleti lépéseken fogunk keresztül menni. Ez gyakorlatilag az a felület, amit a dolgozó kap. Itt beírja a mennyiséget, hogy ő elkészít 12 darabot. Itt azért lehet választani a mértékegységet, mert bizonyos cégeknél alternatív mértékegységek vannak mind a felhasznált, mind pedig a gyártott termékeknél. Ha be lett volna állítva a termékhez a normaidő, akkor itt ki is számolta volna, hogy az adott terméknek mekkora a norma ideje. Ez a teljesítményszámításhoz kell. A következő gombbal átlépve látjuk, hogy milyen termékeket fogunk felhasználni, acélrúd és acélcső, és így látszik is, hogy ezeknél hiányoznak a különböző adatok, nincs meghatározva, hogy honnan veszem el, és ki tudom választani a készletet. Ő az, meg őnála is kiválasztok egy készletet, és így tovább menve már csak azt kell meghatároznunk, hogy hova készüljenek el a keletkezett anyagok. Természetesen van egy késztermék, jelen esetben majd lesz, amit gyártunk, az egy hátsó kerék, viszont keletkezhetnek különböző melléktermékek. Többfajta mellékterméket tudunk megkülönböztetni, van maga a melléktermék, a hulladék, illetve a mintavételezési a termékek. Ezt most nem fogunk készíteni, illetve igazából meghatározzuk, hogy akkor hova készüljön el, vagy a gyűjtőbe. És látunk egy összesítést, és gyakorlatilag ezzel le is jelentettük a jó mennyiséget. Lehet látni, hogy 12 darab elkészült, még nem jelentettünk selejtet, nem jelentettünk, és már csak 88 darabot fogunk tudni lejelenteni a 100-ból. Selejt jelentése nagyon hasonló, azzal kezdődik, hogy először meg kell határoznunk a különböző selejtokokat. A selejtokokat a rendszerben maguk az adminisztrátorok és a gyártástervezők tudják rögzíteni, ezáltal a saját belső selejt statisztikákat lehet kigyűjteni. Mi alapból adunk a rendszerhez egy pár selejtokot természetesen, de ezek a későbbiekben bővíthetőek. Meghatározzuk, hogy mi az oka a selejtnek, és egy nagyon hasonló felület jön, selejt mennyisége, meghatározzuk, hogy adott esetben tönkrementek el, ha azt mondom, hogy igen, ezt nem használtuk föl belőle anyagot, akkor meghatározzuk, hogy a középső kerékagyból az alkatrészraktárba került a selejt, igazából a karanténba kellett volna, leérintjük a selejtet, és akkor lehet látni, hogy elkészült egy darab selejtünk. Létezik mintavételezés. A mintavételezésnek az a lényege, hogy bizonyos termékeknél, például amikor beállás történik, akár fémiparban, vagy élelmiszeriparban pedig az első 1 kilogrammot azt mindig félre kell rakni, és 5 évig meg kell őrizni minőségbiztosítási okokból, de vannak olyan termékek, vagy vannak olyan gyártási folyamatok, ahol például a beállás után történik egy minőségi vizsgálat, és az a minőségi vizsgálat akár roncsolásos vizsgálat is. Ez azt jelenti, hogy abban az esetben, hogyha az első darabot megvizsgáljuk, akkor azután már a vizsgálat után már nem felhasználható termék. Mintavételezésből szintén a mintavételezési okok alapján kell tudnunk választani, és többfajta mintavételezési ok is választható. Ezek szintén, ezek szintén bővíthetőek ezek a listák.
A dolgozó tudja szüneteltetni, amikor egy munkát, amikor elmegy dohányozni, vagy lezárja a munkát, hogy ő befejezte, készen van a munka, vagy azt mondja, hogy ő már nem dolgozik rajta, és akkor a következő műszak föl tudja venni, és a következő műszak fogja tudni folytatni. Emellett tudunk kezelni állásokat is, az azt jelenti, hogy egy dolgozó be tudja jelenteni, hogyha valamilyen gép, vagy valami miatt ő neki állnia kell, szerszámhiba, műszakváltás, anyaghiba, természetesen szintén egy bővíthető listáról beszélünk, vagy a dolgozó a saját, a folyamatban lévő munkán nem tudunk, akkor kilépünk. Általános költség indítása gyakorlatilag meg tudjuk határozni, hogy ő például elrendeltük takarítani, vagy van egy megbeszélés, vagy azt mondjuk, hogy menjen a raktárba segíteni. Ezek akkor fontos funkcionalitások, hogyha a dolgozóknak a teljesítményét akarjuk követni, és például a termelési kimutatásoknál, a személyi teljesítményeknél szeretnénk lekérdezni bizonyos dolgozóknak, hogy hogyan teljesítettek. Hát itt most csak egyetlen egyet fogunk látni, lehet, hogy vissza kellene mennem az időben. Dátumintervallum kezdete. Megyünk a mai napra. És itt lehet látni, hogy egy adott dolgozónak mennyit jelentett? Az előbb látott 12 darabot jelentettük, az előbb látott egy darab selejtet jelentettük le, elszámolt összesen 2 óra 50 perc, ez azért, mert a 12 darabnak a gyártási ideje az ennyi, és mikor kezdtem a műszakot, ezek szintén itt láthatók, mikor kezdtem a műszakot, mikor fejeztem be a műszakot, késtem-e, nem késtem, és a teljesítmény százalékot a norma alapján, vagy a munkaidő alapján számítjuk. Ennek is van többfajta konfigurációs része, hogyha ebbe bővebben bele akarunk menni, akkor természetesen mind Máté kollégám, mind pedig én rendelkezésre állunk, akár kérdések szintjén, akár pedig egy személyes bemutató során is. És utána, miután elkészültek a termékek, ezek készletre kerülnek, ezekből rengeteg termelési statisztikát tudunk készíteni, és sőt az értékesítésről is rengeteg ilyen típusú statisztikánk van, mikor mennyit értékesítettünk, a beszerzésekről, készletekről, rengeteg nagyon sok és hasznos riport található magában a rendszerben. És a végén pedig egésznek a végén pedig megtörténik a kiszállítás, és ott már a pénzügyi műveletek jönnek. Számlázás, amelyeknél tudunk főkönyvi számokat kezelni, árfolyamokat, VTS, tesztorszámokat, sőt, bizonyos gyártóknál ezek különösen fontos dolgok, kezeljük a hozzácsapódó olyan termékhez köthető adókat, csomagolási termékdíjak, EPR rendszer, visszaváltási rendszer, hulladékkezelési díj, és még talán van egy pár, amit most így fejből nem fogok tudni ezeknek felsorolni, de van még egy pár, amelyek igazából kezelhetőek. Ezeket a rendszer tökéletesen és automatikusan számolja, és ezekből mind a beszerzési oldalon, mind pedig az értékesítési oldalon kimutatásokat készítünk, amelyek szintén Excelben letölthetőek. Maguk a számlák is természetesen felmennek a NAV-hoz, sőt a NAV-tól le is kérdezzük a korábban kiállított számlákat, vagy a számunkra kiállított bejövő számlákat, és ezek akkor a bejövő számlák alatt lehet majd ezeket megtalálni, abban az esetben, hogyha ezeket a számunkra állították ki, és ezeket mind-mind bele tudjuk rakni különböző statisztikákba. Összességében is röviden ennyit szerettem volna mondani. Még van nagyon sok olyan dolog, saját beállítások, ahol még tovább tudom a saját magamnak testre szabni. Amit még inkább megemlítenék, az itt az előfizetések oldal, ahol gyakorlatilag itt lehet látni, hogy éppen milyen csomagban vagyunk, és havi vagy éves szinten akarunk fizetni, és itt tudjuk megtenni a csomagváltást is. Érdemes kipróbálni, 30 napos próbaidőnk van, 30 napos próbaidőnk van, és ez alatt és ezért azt gondolom, hogy nagyon sok funkcionalitást be lehet vezetni, és ebben segítenek is a kollégáink. Ha bármilyen kérdés van, akkor pedig állunk rendelkezésre. Én ennyit szerettem volna a rendszerről mondani. Nagyon szépen köszönjük, Gyuri, a bemutatót, és akkor nyitottak vagyunk kérdésekre.
Jó, kolléganőm súlya, hogy érkezett is egy kérdés. Mennyi ideig tart a bevezetése egy ilyen szoftvernek? Gyuri, tudsz ebbe segíteni? Cégfüggő, de jellemzően vannak olyan partnerek, akik teljes egészében önállóan egyedül tudták bevezetni, és minél komplexebbek a folyamatok, akár eltartott 2-3 hónapig is, de jellemzően ez egy pár hetes bevezetési folyamat, amely önállóan is végezhető. De vannak bevezetési csomagjaink, amelyeket a weblapon szintén meg lehet találni. Ezek a meglehetősen kedvezményes bevezetési csomagok, amelyeknek a segítségével ki lehet választani, hogy egy alacsony, közepes vagy egy magasabb bevezetési csomag esetén hány óra munkát tudunk mi közösen belerakni, testre szabni, és segíteni önöket a bevezetésben. Jó, köszönjük szépen. Itt látok még egy kérdést, hogy elsősorban milyen gyártócégeknek ajánljuk a Prothostot. Erre szeretnék én válaszolni. A mostani felhasználóink között is nagyon népszerű a szoftver a egyedi fémgyártók körében. Vannak autóalkatrészgyártók, vannak fémdíszletgyártók is, szintén fémalkatrészekből, illetve az élelmiszergyártók körében van a felhasználóink között fűszerpaprikagyártó, illetve kézműves sörgyártó is, de nagyon hasznos lehet a szoftver egyébként konfiguratív gyártóknak is, mint például a divatiparban. Így van, konfigurációs gyártásról eddig nem beszéltünk, de képes a rendszer kezelni a termékek konfigurációját is. Ezt leginkább mondjuk egy ruhaiparban lehet elképzelni, hogy például van egy H&M, vagy H&M, vagy H&M, ki hogy szereti, és van egy fehér férfi pólója, inkább úgy fogalmazok, van egy férfi póló, ami 3500 forint, és attól teljesen mindegy, hogy az kék, vagy fehér, vagy piros, és hogy V-nyakú, vagy kereknyakú, 3500 forint ez a póló. Vagy SS, M-es, XS, XL-es, ö, ö, ezek mind ugyanazok a termékek valójában, csak különböző konfigurációban. Viszont a színi eladási szempontból ez egyféle fajta típusú póló, amit az értékesítési statisztikákban úgy akarok látni, viszont készleten ezek különböző konfigurációk, és külön kell tudnom azt, hogy melyik méretből mennyi van készleten, ezeket kezeljük a különböző konfigurációkkal. Nagyszerű. Érkezett még egy kérdés, milyen segítséget nyújtunk a bevezetéshez, erre is szívesen válaszolok. Még a teljesen ingyenes csomagba is nyújtunk egy órás demót és webináriumokat, illetve a tutoriálokat a honlapunkon, illetve amennyiben valaki mélyebben szeretne és komplexebb az operációja, és szeretne bővebb segítséget kérni, ott kialakítottunk 3 kedvezményes áru a csomagot, amelyik növekvő módon, de egyre több helyszíni, online vagy helyszíni bevezetési támogatást is tartalmaznak, illetve helyszíni tréninget is. Jó. Van-e még kérdés? Esetleg mikrofonon keresztül? Ha nincs, akkor nagyon szépen köszönjük mindenkinek a részvételt, és hát hamarosan találkozunk egy következő eseményünkön. Nagyszerű, nagyon szépen köszönjük. Szervusztok, minden jót! Köszönöm, sziasztok!